Sziasztok! Megnézzük, mi újság a szeretet kedvessel, mit lehet róla tudni. Előtte azonban elmondom, hogy 2026-os évre elkészültek a videók, jelenleg a tagok nézhetik, és úgy tervezem, hogy a hétvégén, szombat, vasárnap bizonyos mennyiségű részeket nyilvánossá teszek, még nem tudom, hogy hogyan, majd meglátom, hogy milyen, majd meglátom. De itt szeretném elmondani, hogy 2026-os év mindenkinek egy nagyon nagy új kezdetet hoz, egy nagyon nagy korszakváltás időszaka érkezik el, és én most abszolút a lelki síkról beszélek. A fizikai sík megélése az teljesen attól függ, hogy mi hogyan viszonyulunk lelki síkon az élethez, és mindennek ez a kivetülése. Így a 2026-os évnek is Carl Gustav Jung, a ma alkalmazott pszichológia atya, azt mondta, hogy az embernek két dologban nincs beleszólása, a fogantatásába és a halálába, a természetes halálába. Minden más az ő tettének, cselekvésének, gondolatának a következménye. És én ennek a gondolatnak a mentén szeretném, vagy készítettem el 2026-os videókat, és tettem hozzá azokat a véleményem szerint támogató, segítő gondolatokat, hogy hogyan tudjátok az évet a magatok számára örömtelivé és boldoggá, és nem csak azt az évet, hanem az utána következőket is örömtelivé és boldoggá tenni. Szóval így ajánlom figyelmetekbe. Mondom, szombat reggel 9-kor jelenik meg az első, valamennyi, első néhány, és aztán utána a többi. Úgyhogy kívánom, hogy hasznos legyen számotokra. És ennek egyik segítsége lehet, hogyha még 3 nap van hátra a 40%-os kedvezményes lehetőségből, hogy éljetek vele, mert ez most egy hosszú időre, ez az utolsó ilyen alkalom, hogy tudtok velem kapcsolatban konzultációt kérni, ilyen módon is, meg bármiképpen. Úgyhogy akkor most hozzá is kezdünk a kíváncsiskodáshoz, hogy mi újság ezzel a szeretett személlyel. Megnézzük, hogy mit tudhatunk meg az ő életéről, a jelenlegi szituációjáról, mi van vele, hogy van ő, mit tudhatunk meg róla egyáltalán. Tehát ez a szeretett személyről mit tudhatunk meg jelenleg? Mit tudhatunk meg? Félelmei lehetnek attól, hogy lemarad egy nagyon mély érzésről, a szerelemről, hogy valami közbejön, és valami váratlan dolog megakadályozza őt abban, hogy ebben a mély és tiszta érzésben részesüljön, pedig valójában ez áll most az ő életének és a gondolatainak a középpontjában, mármint, hogy ez a szerelmetes érzés, ez a szerelmes tiszta érzés, csak fél, hogy vagy attól, hogy kiüresedik, vagy attól fél, hogy lemarad. Esetleg még szóba jöhet egyeseknél a féltékenység is, hogy olyan nagyon erősek benne ezek az érzések, hogy ez már átcsap birtoklásba, és a birtoklásból ered a féltékenység is, tehát
itt felhívnám a figyelmet arra, hogyha valaki úgy érzi, hogy féltékeny a másikra, mert hogy mit csinál, és hogy a másikkal, hogy van-e valaki ilyen neki, és ha valahogy tudunk róla, hogy van neki, akkor azzal mit csinál, akkor itt mindig a háttérben a birtoklás van, sőt, annak a hátterében a félelem. A félelem attól, hogy nem engem választ, hogy nem vagyok elég jó neki, tehát a birtoklás, a féltékenység mögött mindig ilyen félelem van, ennek a hátterében pedig mindig gyermekkori sérülés, annak a hátterében meg a hozott karma. És ilyen mélyre kell lemenni ahhoz, ilyen még mélyebb, mi van a hátterében, és annak a hátterében kérdésekkel lehet és kell felderíteni az életünknek a dolgait, ami nem úgy működik, ahogy szeretnénk, vagy ami fájdalmakat okoz. Tulajdonképpen ez az önismereti útnak a eljárási rendje. És amit még itt ehhez kapcsolódóan kevesen tudnak, illetve ez az én véleményem, és az a számomra bevált módszer, hogy sokszor mondják, hogy az ego miatt van, és én nekem az a véleményem, hogy igen, és az egót meg kell tanítanunk arra, hogy együttműködjön velünk és a lélekkel. És nem olyanra kell utasítani, amit ő nem hajlandó végrehajtani, de általában ezt tanítják, mindenhol ezt a módszert követik, ezért aztán nem lehet elengedésre késztetni az egót, nem fogja ezt megtenni. Az én módszerem és az én tapasztalataim egészen más kiinduló pontból indulnak, és itt az ő esetében hasonló nehézségek vannak, hogy ő neki is olyan berögződései vannak, ez a félelem is, hogy neki végül is nem lesz része, valami közbe jön és megakadályozza ez a mély érzéseit. Ez is az ego és a korábbi tapasztalatoknak a kinetülése, amit ő most megél, hogy biztos valami közbe jön, és biztosan nem így lesz. Na nézzük akkor, mi ez az utazás. Mert hogy az egy fizikai cselekvésre utal, és itt én azt érzékelem ebben most, hogy ő konkrétan tervez valamit. Na de nézzük, mi ez az utazás. Biztos, hogy valami nagyon tervez azt, hogy beszéljen róla, kommunikáljon, vagy az érzéseket tulajdonképpen magában megbeszélje, magával dűlőre jusson, hogy ő tulajdonképpen mit is érez valójában. És itt ez egy nagyon határozott és már jó ideje meglévő elképzelés a részéről, hogy ezt most már éppen ideje volna elfogadnia, vagy pedig más esetekben száműznie magából, és ezért van itt a félelem is, hogy próbálja, de nem megy, és fél, hogy mi van, ha nem fog sikerülni. Ez megint a mi hathatós közreműködésünket mutatja. Megnézzük meg, mit jelent itt ez a kevés pénz. Olyan, minthogyha itt ő attól félne, hogy itt a találkozás az hiúsulna meg, és aztán a találkozás meghiúsulása miatt később egy elkötelezett, tartós kapcsolat is, hát ennek következtében nem lesz. Vagy pedig az, hogy azért nem lesz találkozás, mert valamelyik fél mondjuk ilyen kapcsolatban, ilyen elkötelezett kapcsolatban van, és ott a lelki kötődés az túlságosan, hát nem azt mondom, hogy erős, de ott van, és ez akadályozza meg, ez lehet akadályozó tényező
annak, hogy ez a mély érzés megvalósuljon. És minden ilyen esetben, amikor ilyen kapcsolódások jönnek létre, azt tudni kell, hogy ennek biztosan tanító feladata van, méghozzá bennünket tanító feladata van. Egyrészt hogy az ítélkezésmentességet kell megtanulnunk, hogy ne ítéljünk, hogy ne ítéltessünk, ez alap dolog, másrészt pedig, hogy mi az, ami például, miért nem jönnek össze kapcsolatok, vagy miért olyan kapcsolatok jönnek, mint ahogy itt az előbb elsoroltam, hogy még mélyebben keresni az okokat egy ilyen kapcsolat, amit itt mutat, ugye az előbb elsoroltam ezeket, ebből ő neki mindből tanulnia kellene, nem csak neki, nekünk is, akik a másik oldalon vagyunk, tehát akiknek van egy ilyen szeretett személyünk, aki ilyen problémával küzd, az ő nehézségei, a mi saját nehézségeinket mutatja meg. Nem biztos, hogy ugyanaz a kiinduló pont, de a bejárandó út az általában ugyanaz szokott lenni. Na megnézzük, hogy akkor mit gondol ő a nézővel kapcsolatban, tehát ez a szeretett kedves hogyan vélekedik a nézőről. Ha rágondol, mit gondol? Ez a kérdés, hogy mit gondol ő, amikor rágondol. Mit gondol, ha rágondol? Amikor találkoznak, és illetve amikor rágondol, azt gondolja, hogy amikor találkoznak, és amikor beszélnek, vagy kommunikálnak, abból ő úgy érzi, hogy te nagy fájdalmat, vagy nagy szomorúságot élsz meg a kapcsolatotokat illetően, és időnként ennek hangot is adsz. Mármint, hogy te milyen nagyon szomorú vagy emiatt. Ez a jobbik eset, ha így közlöd vele, a rosszabbik az, hogyha mondjuk úgy, hogy őt vádolod azért, hogy most a kapcsolatotok csak ennyire jutott, az nem egy előre mutató kinyilatkoztatás, sokkal célszerűbb, hogyha mindig csak a saját megéléseinket közöljük a másik féllel. Például az, hogy nekem ez nem jó, én is vágyom arra, hogy ez vagy az történjen, vagy hogy én is vágyom arra, hogy mellettem legyen valaki mindig, az is, hogy te mellettem legyél, szóval, hogy így, és nem vádolni őt, hogy mert sosem vagy mellettem, tehát, hogy itt ez látszik itt, hogy különböző módokon van itt kommunikálva, de mint ahogy az előbb elmondtam, ez az asszertív kommunikációs mód, amikor a mi megéléseinket fejezzük ki, és ahelyett, hogy vádolnánk, hogy ítélkeznénk a másiknak a viselkedése felett. És ha ezt ő nem érti, mert túl finomnak tartja, ebben az esetben nincs egymással dolgunk, és ezt nekünk kell elismerni. Na, most megnézzük, hogy mi ez a találkozás, mi ez a látogatás itt. Hát az látszik, hogy ő, ha a kettőtök találkozására gondol, akkor az számára egy vérpesdítő, nagyon tüzes megélést juttat az eszébe, ezt mindig így éli meg, vagy mindig ezt gondolja. Na nézzük a betegséget. Olyan, mint hogyha újra és újra azzal találná szembe magát, hogy új utakat keres, új kapcsolódási pontokat keres
veled összefüggésben, de az is lehetséges, ahol neki van családja és gyermeke, hogy amikor ott nem jól mennek a dolgok, akkor mindig sajnálgathatja saját magát, és akkor különösen eszébe jutsz, hogy persze, mert te milyen jó vagy, és akkor olyankor elképzelhető, hogy az is eszébe jut, hogy azért neked is fájdalmat okoz ezáltal. Nézzük még itt a szomorúságot. Lehet, hogy a múltban másképp éltétek meg a kapcsolatot, lehet, hogy gyakrabban volt közöttetek találkozás vagy kommunikáció. Az is elképzelhető, hogy sokkal erősebb volt a vágy benne vagy benned, vagy legalábbis ő így gondolja, és mondjuk úgy, hogy azt sírja vissza, hogy persze, az milyen jó volt. Tehát itt, amikor rád gondol, akkor ilyen nosztalgiával gondol a kettőtök korábbi találkozásaira és kapcsolódásra, és elképzelhető, hogy néhány személynél, vagy néhányatoknál, közületek, az is társul ehhez a nosztalgikus gondolatokhoz, de ezek, hogy esetleg, hogy olyan hangon, vagy olyan módon mondtad el, vagy adtad tudtára a szomorúságodat, vagy hogy kevesled a találkozást, ami neki nem tetszik, és ezért ő inkább a múltbeli emlékekhez fordul, mint hogy jelenleg túl sokat találkozzatok. Bár ezt most nem tudom, hogy miért jött, de egyelőre ez nem az látszik, hogy nem túl gyakran találkoztok, de az igen, hogy ő a régi szokásaitokat, azt jobban szerette, mint ami most van. Na nézzük, hogy mit érez. Milyen érzések vannak benne, ebben a szeretett szemében a nézővel kapcsolatosan. Milyen érzések vannak? Mit érez? Stabil érzései vannak, de az is látszik, hogy igyekszik távol tartani magát tőled, pedig ezt ő úgy érzékeli, hogy a kettőtök kapcsolata az sokkal több, mint egy felszínes kapcsolódás. Mélyen gyökerezik, akár lélek szinten is, de mégis próbálja ezt lazára venni, mondjuk így. Akkor nézzük a szomorúságot. Azért szomorú, mert ugyanakkor fél attól is, hogy egy olyan új szakasz következhet, vagy egy olyan dolog állhat be ebbe a kapcsolatba, a kettőtök kapcsolatába, hogy a hazugságok, amelyek esetleg az ő vagy a te részedről vannak, azok tulajdonképpen, ha új szakasz lenne, akkor is közétek állna. Tehát lehet, hogy eddig is már kiderültek ilyen dolgok, hogy nem volt teljesen igaz, őszinte, különböző ferdítések, és ha most új szakasz indulna, az sem változna, tehát nem változna ezek a dolgok. De nézzük, mit jelent itt a katonatiszt. Mit jelent itt a katonatiszt?
annak ellenére, hogy ugye mondtam az előbb, hogy ott nem voltak olyan lapok, hogy miért mondtam, hogy most nincs túl gyakori találkozás, de itt már látszik, itt már kijött az, hogy az ő érzéseiben ott van az, hogy keveset találkoztok is, de amikor találkoztok, az viszont nagyon is szenvedélyes találkozás, bár bizonytalan abban, hogy ezt milyen gyakorisággal lenne jó az ő számára, illetve a te számodra, és itt egészen ezt érzékelem, és azt is, hogy itt van a félelem, amit mondtam, hogyha ő új kezdetet, tehát hogy gyakrabban jöjjön, vagy gyakrabban találkozzatok, vagy más módon találkozzatok, ő fél attól, hogy ott is közbeszólna ez az őszintétlenség, azok a dolgok, amelyek akár függőségek, amelyek most is távol tartják őt. És itt azt szeretném ehhez hozzátenni még, hogy itt a függőségeknél is például mindenfélére értem most, a társfüggőségre is, csak és kizárólag a lélekfejlődéssel van lehetőség abból kilépni. Tehát amikor önmagunkat fejlesztjük, amikor önmagunk tudatát, tudatosságát növeljük, akkor tudunk. És ezt nem lehet, akárki, akármit akar elhitetni, azt nem lehet az a nagyon mélyre ásás nélkül megvalósítani. Semmiféle kuruzslás, különösen azok nem segítenek, ugyanis ha csak arra gondolunk, hogy a teremtő nem használ semmilyen mágiát, semmilyen kuruzsló eszközt, akkor ebből talán következik az is, hogyha mi használunk, akkor nem az ő irányába haladunk. Ezért gondolom én, hogy ezen érdemes elgondolkodni, illetve én magam sokat gondolkodom ezen, hogy ezek hogy vannak. Szóval itt a fejlődés az biztos, hogy az előbbre visz, és sokkal jobb kapcsolatokat, sokkal jobb kapcsolódásokat hoz, mint ahogy a karmaoldások is, és a karmaoldások során, például amit én csinálok, ott is nem csak egy egyszerű csiribí-csiribá van, hanem bizony átbeszéljük azokat a dolgokat, ami által felismerések megszületnek bennetek, és ennek a felismeréseknek a révén indul meg tulajdonképpen az energetikai változás. Az összes többi, az pedig csak az égi segítség, amit én igénybe veszek, az pedig pont ezt segíti elő, hogy bennetek elinduljon a változás, az, amit ő is itt érez, hogy fél, itt a félelmet, és mindannyiunkban ott van, bennem is, teljesen egyértelműen ott van, de pontosan ez a lényeg, hogy ezt leküzdve, legyőzve kell mélyebbre hatolnunk, és lehet megoldani. Ő azért fél még, mert ő benne is itt vannak azok a régen megtapasztalt, berögzült minták, amit hoz a családjából, hoz a saját karmájából, és azt hiszi, hogy ha ő megújítja a kettőtök kapcsolatát, akkor az úgysem fog változni, mert mindenkinél más, mert ott van a függőség, mert ott van a hazugság, mert ott vannak a régi megszokott dolgok, de ez nem így van. Ezen ő is tud változtatni, tudna, hát remélhetőleg nézi a videót, ő is tud változtatni, ilyen módon lehet változtatni, csak ilyen módon lehet változtatni, és a kérdéseket, meg amiket el szoktam mondani, pont ezért mondom el, hogy segítsek ezzel mindenkinek saját magában elkezdeni. Ma megnézzük, hogy hogyan alakul ez a kapcsolat, hogyan alakul a kapcsolatotok, a kettőtök kapcsolata, a szeretett személy és a néző kapcsolata, hogyan alakul a következő néhány napban, egy hétben, hogyan alakul.
No, hát láthatóan nehézségek azért lesznek. De leginkább az ő benne, az ő gondolatai és félelmei lesznek a legnehezebb, leginkább nehezítő tényezők a kettőtök kapcsolatában. És most az kevés pénzre kérek, hogy mi itt ez a... Mit jelent ez a kevés pénz? Hát egyeseknél azt hiszem, hogy az ő környezetével ott, hogy ő mit szeretne megélni, azzal kapcsolatos vágyai tekintetében lesznek neki nehézségei, akadályai, ami aztán közrejátszik a ti kapcsolatotokban is, vagy arra is, és azok hatással lesznek. De most az ellenséget nézzük meg. Lehetnek olyan események a következő néhány napban, amelyek eltérőek lesznek az eddig megszokottól, váratlanul valami közbejön, akár a családon belül egyik-másik személynek olyan gondolata, ötlete támad, ami aztán az ő terveibe beleszól. Most a féltékenységre kérnék szépen, hogy mitől fél. És még az is lehet, hogy tulajdonképpen fél ettől, hogy a veled kapcsolatos félelmei, hogy te túlságosan megharagszol, amiért itt nem lesz találkozás, nem nagyon lesz változás. Hát tekintettel az időszakra, amikor ezt a videót készítem, tehát itt a karácsony előtti, vagy karácsony megelőző időszakra, elképzelhető, hogy a terészedről is lesznek olyan vágyak, vagy reménykedsz olyan találkozásban, ami nem jön össze, és ezt valahol tudja, hogyha ő most nem jön, akkor ez nálad sértődést eredményez, de akkor itt emlékeztetlek arra, hogy itt menjél vissza is az elejére a videónak, és ott pontosan erről beszéltem, hogy ezt hogyan kommunikáld, úgy, hogy ne összevesztés legyen a vége, hanem mondjuk az, hogy ő értse azt, hogy neked mi a valódi problémád, és ne egy vádnak érezze, hogy ő most már megint vádolva van, ő a bűnös, mert az nem a szeretet irányába terel bennünket, ha állandóan bűnösnek érezzük magunkat. Itt pedig lesznek olyan események, amelyek bennünk ilyen érzéseket kelthetnek bárkiben, ezért javaslom, hogy ezt így mérlegeljük. Köszönöm, hogy itt vagytok, és megnézitek a videót. Köszönöm, hogyha lájkoljátok, ha tetszik, vagy bármilyen interakciót, kommentet írtok hozzá, mindenképpen azzal segítitek a csatornát. A leírásban megtaláljátok az elérhetőséget, a kedvezményre vonatkozó dolgot, és ne felejtsétek, a 2026-os videók is jönnek szombaton reggel, az első. Azt is nézzétek meg, és javaslom azokat többször is megnézni, mert egyrészt nagyon sok minden van, hónapok, havonta van elkészítve, és minden hónapnak külön jelentősége van, mindegyik olyan. Úgyhogy én úgy látom, hogy nagyon nagy potenciál van a következő évben. Használjuk ki, mindenkinek minden jót kívánok, sziasztok!